Sziasztok! Csodálatos szép vasárnapi napot kívánok mindenkinek. Hát elkezdtem összepakolni az MB56-oshoz a tartót, ugye, amit a HKD Battery finanszírozott. Be is jelöltem, hogy termék támogatott videó lesz. Hát szétkaptam a tárolót. Ugye itt ezt nektek le kell csavarozni. Kaptok hozzá epoxilapokat, csavarokat. Ugye az elejét le kell szedni a tárolónak, mert itt a kábeleket neked be kell kötni. Na, de nézzünk egy termelést, hát megmondom őszintén, nagyon rossz termelésünk van, szombat-vasárnap végig esett az eső, most nem esik jelenleg, de ahhoz képest nagyon jó kilowatt jött le, hogy felhő van, hát a szórtfény azért dolgozik, nézzük meg, megmutatom nektek, hogy mennyi is az annyi. Hát jelenleg délután 4 óra van, felhő van, és 940 watt jön le erről a stringről, ami nagyon jó, mert ilyenkor délután 4 órakor fényes napsütésben hát ilyen 1,5 kilowatt jön le, 5 órától meg 900 alá esünk. Szóval nagyon jó a termelés ahhoz képest, a szórfény az azért jól dolgozik. Innen hát jelenleg 4,4 amper jön lefele, ami azt jelenti, hát ilyen közel 120 watt, ő 800 watt pikpanel. Innen a déliről jövünk le 370-nel, ami 1500 watt pikpanel, és az Elson-ról 2,3 amper, mint látjátok. Hát ő ilyen 60 watt környéke. Hát nem rossz, de megmutatom az időt, hogy milyen is. Na hát így néz ki. Egész nap ilyen felhős idő volt, lehet mondani, bele lehet nézni a napba, mert eltakarja a felhő. Ott egy kicsit foszladozik, de hát igazság kell az eső, mert nagyon aszályos időnk volt. Áprilisban jóformán semmi eső nem esett, ugye a földekre kell az esővíz, ami nagyon jó. Ilyenkor hát nélkülözünk egy kicsit kilowattórában, ez van, de legalább nem kell locsolni. Na de akkor nézzük a pakkot, hogy hogyan is rakom össze. Na de akkor ugye alulra kell egy ilyen epoxilap, bár ugye fém az alja, azt beleteszitek, kapunk mellé 2 darab ilyen epoxilapot, ugyanígy ragasztós, ezt ide oldalra kell tenni. Így, mint látjátok, mind a 2 ide jön, majd mindjárt fölteszem állványra a kamerát, és akkor fölragasztom. Ezek az epoxi lapok meg mennek a cellák oldalához. Na de akkor rakjam fel állványra a kamerát, és pakolgassam összefele. De akkor ragasszuk fel az oldalát. Hát itt vannak ezek a ilyen ragasztós vackok rajta. Hát vigyázzatok, mert nagyon ragad, brutális. Hogy tud ragadni. Egyik oldalára behelyezitek, és rá kell nyomni. Így, akkor jön a másik. Végül is nem muszáj ragasztani. Ha fölragasztod, akkor fölragasztod, ha nem, akkor nem. Elmozdulni nem tud. Igazság, mert ugye a cellák megfogják pont akkora a mérete a doboznak, hogy a cella kitartja és nem fog tudni elmozdulni ez az epoxilap. Az alsót, megmondom őszintén, nem is ragasztottam le, mert beleraktam, és utána nem is bírtam kivenni. Na de, akkor ez, ha be van ragasztva, akkor jöhet ugye a cella MB56, brutális nehéz, az oldalára ragasszuk rá. Elsősorban ugye úgy rakjuk össze, itt a negatív, mindig a negatív oldalt szakítjuk meg a BMS-sel. Ugye van itt a pozitív oldal, ez megy majd a pozitív oldalra, és egy biztosíték. Magát a cellát azt így fogjuk betenni,
hogy a pozitív arra néz, akkor nekem végül is ide kell ragasztani erre az oldalára az epoxi lapot. Na de nézzük. Ja, mondjuk ez nem is ragasztós, bocsánat, hanem berakod ide az oldalára, és arra figyelj, hogy jól kezd el összerakni, mert utána kiszedni, hát eléggé komplikált ebből a pakból a cellát, és óvatosan rakjátok bele. Na, egy pillanat. Na, egy kis technikai szünet. Le kell szerelni itt a biztosítéktartót ahhoz, hogy bebír tenni, mert ugye befordítani nem bírod a cellát, hanem egyenesen fölülre be kell tenni, fölülről. Ezt letekered. Elég érdekes itt az alátét, meg a menet. Hát nem tudom, hogy miből van, lehet aranyozott, mert nagyon szép. Ilyen aranyszíne van, mindjárt megmutatom. Vagy ennyire tiszta réz. Így. Na, mint látjátok, itt van. Hát, jól néz ki. A réz egy kicsit, mintha sötétebb lenne szerintem, de nem tudom. Lehet, hogy van rajta egy ilyen aranyozott réteg, majd lehet megkapargatom. De szedjük le innen ezt az egészet. Na most jó kérdés, hogy igen, ez itt hogy csatlakozik. Ilyen nézek egy lapos csavarhúzót, mert valószínű, hogy itt kell ezt a menetet lecsavarni, ha le lehet egyáltalán. Igen, ezt kell lecsavarni. Itt van egy ilyen csavar, lapos csavar. Lejött. No, akkor egy ilyen műanyag és egy ilyen süllyesztett csavar fogja oda a biztosítéktartót. Na, ha már leszereltük, akkor rakjuk bele. Eléggé pászos maga itt ez az egész, de szerintem megoldható. Úgy betegyük. Így, azt a... Hű, jó nehéz. Akkor jön a következő epoxilap. Ide. Így, és akkor figyeljetek rá, ez majd így jön rá. Ez a pozitív, jön a következő cella. Ugye itt a következő cellát, azt pozitívat teszed erre az oldalra, hát óvatosan kell letenni, nagyon brutális nehéz. Megmondom őszintén, az utolsót, hát élmény lesz berakni. Azt tudom mondani. Na hát így nézünk ki, mindjárt hozom a másik kettőt is. Nem tudom, hogy kibírja az asztal. Jó, eléggé ingatag, de remélhetőleg kibírja. Na hát a másik kettőt olyan könnyen kikaptam a dobozból, lehet, hogy itt a gyúrása segít. Emelgetem itt a nehéz cellákat. Hát igen, ezt is ugye beleteszed így. Óvatosan leengeded. Így. Van egy utolsó epoxi lapunk, hát nem. 2, ugye? Oda a szélére is. Ide. És akkor jön bele az utolsó cella. Hát ő kibírja az asztal, gyerekek. Nem tudom. Azért, megmondom őszintén, ez közel. Hát nagyon nehéz. Majd kihozom a mérleget és megmérjük. Így a végén. Ugye? Az utolsó cellát meg úgy teszed bele, hogy a pozitív megy oda. Hát eléggé pászos. Szépen óvatosan megpróbálom leereszteni.
Na, nem robbant. Szuper. Ez így stabil. Mint a forint. Hát igen, most már stabil. Inkább erősödik a forintunk. Szóval egyre olcsóbban tudsz venni ilyen cellákat, a dobozt és hasonlókat. Na, de ha már meg vagyunk, akkor megnézzük, megkapargassuk is ezt az alátéteket, meg csavarokat, hogy miből is vannak. Hogy ez most aranyozott, vagy milyen? Na, itt van. Lehet aranyozott. Néztem meg. Hát, vagy ez ilyen sárga rész, és ennyire szép. Nem tudom, a boltban én nem szoktam ilyen fénylő rézalátétet meg csavart látni, ha egyáltalán látni, mert nagyon nem lehet kapni. De igazság, ez az egész olyasmi, mintha az egész ilyen lenne, nem? Ott, mintha látni. Szóval jó kérdés, hogy ez most akkor tényleg kapott valami réteget, hogy jobban vezessen. Igazság, ilyeneknél az lenne a legoptimálisabb, hogyha minden ilyen sarut, meg ilyeneket, hát egy vékony arany réteggel bevonnánk, mert annál jobban vezetné az áramot. Hát ugye a réz, amit használnak általában, de ki tudja, lehet, hogy ezen például pont, hogy az van, de megkapargatom ezt is, hogy mi is itt. Igen, itt az a baj, nem tudom, hogy a kamera visszaadja. Szerintem ez be van vonva valami réteggel, mert tényleg olyan nagyon szép a színe. Na de akkor rakjuk vissza itt a biztosíték tárolót. Eléggé kis pofás lesz így az akkumulátorunk. Igazság nem rossz, rugós, sima látét, rugós alátét, és minden be van vonva. Szóval a rugósat kívülre teszem. Lát kívül is volt, nem emlékszem. Az vissza kéne nézni a felvételt. Na igen. A bakik. Gyerekek. Na kezdhetem előről. Ugye a pozitív ide jön, és ez a negatív meg ide. Na. Na hát, mint láthatjátok, leköltöztettem az asztalról, mert nagyon nehéz lett volna. Igazság, lehet nem kellett volna leszednem onnan azt a megszakítót, hanem itt ezt kellett volna kicsavarni, és leveszed ezt az előlapot, és be lehetett volna csúsztatgatni őket. Hát én a nehezebbik változatot választottam, ugye hiányoznak onnan csavarok, ezeket be kell csavarni. Hát az azért van, mert hogy ne kelljen minden csavart kicsavarnod, és beleteszik az acskóba. Na de akkor kössük össze őket, és csavarjuk be azokat, amik hiányoznak onnan. Na de akkor kössük be őket, fölállítom. Azt a betyár! Ez nagyon nehéz, gyerekek. Brutális súlya van. Ez nagyon beteg. Azért 600 Ah-óráról beszélünk. 628, bocsánat.
Na de akkor kössük be a fedlapot. Ugye van nekünk 2 hőszenzor, ami itt van, őt levezetem ide, itt a balanszírozó kábel, és akkor keressük meg egy 4 pines a fedlapé, ami ez 5 pines, ő lesz valószínűsítem. Na nézzük meg, hogy belemegy-e, vagy nem, belement. Akkor van egy 4 pines ide a kommunikációs portra, valószínű, itt ez a 5-tön. Akkor még itt van egy 5 pines, ami majd megy a... meglátom. Ide a kommunikációs portra 4 pines ment, és az 5. az... megmondom őszintén, kérdés, hova megy, gyerekek. Szerintem sehova, mert itt ez a kijelző, gondolom. Ja, itt a kijelző. Hoppá, bocsánat. Ott van a kijelzőbe 2 megy. Ja, bekapcsoló. És a kijelzőbe megy a 6 pines. No, ezt bele is raktuk. Nagyon szuper. Plusz, ugye, itt van egy kósza fekete kábel, hogyha van neked egy fűtőpatronod, vagy minek mondják párna, akkor bele lehet építeni, és ez vezérli azt a fűtőpárnát. Na de én ezt le is szigetelem, mert ez itt szabadon lesz, nehogy zárlatba vigye. No, teszünk rá egy kis szigetelőszalagot. Feketét nem találtam. Marad a fehér. Legalább látjuk azt, hogy van ott valami kábel. Nem tudom, hogy van-e szerepe, hogy hozzáír itt a házhoz, azért inkább leszigetelem, nehogy véletlen zárlatba menjen. Azért nem örülnék neki, hogy még össze se raktam, és már nem működik. Ugye vannak ezek a kis fekete csavarok, nem mindegyik volt betekerve, de ezeket betekerjük akkor gyorsan. Egy párat így fogadtatóra. És akkor úgyis körbe kell tekernünk. Csak úgy itt fogja érintőlegesen. Egy gyors videóba lepörgetem nektek. Hát eléggé sok nincs betekerve direkt, mert ugye szét kell szedni, hogy akkor ne kelljen vele kínlódni, majd csak utólag. Így nézzünk ki. Na, állítsuk fel. Ha föl tudom emelni. Kicsit megdöntöm arra. Hát majd a gyerekek felébrednek, kihozom a szobamérleget. Na igen, és kerek 60 kg egy ilyen pak. Azért nem könnyű. És akkor megmérjük. De nagyon brutál. Itt ez a kábel megy majd a figyelőre, ugye a balansz figyelőre. Én azt mondom, hogy az egyik hőfigyelőt ide teszem, a másikat meg bedugdosom ide valahova. Így. Ugye itt van a balanszkábeleknek az összekötő vas. Ide kell nekünk tenni, ragasztani egy ilyen nikecelt, ugye amit ráhúzattatunk, véletlent is se tegyétek rá így, mert záratba megy az egész, ha megcsúszik, persze rajta a kupak, de hát ki tudja, az ördög nem alszik. Így, mi? Ez megy ide, ez megy ide. Ugye itt látjátok majd a szelepeket,
hogy ne talántán valamelyik duzzad. Akkor, mint mutattam, ilyen flexibilis csatlakozókat adtak, és megmondom őszintén, ez réz. Mint látjátok, ott az réz, a keresztmetszetén a felülete meg nikkelezve vagy hátcinkezve van. Gondolom, hogy ne oxidálódjon, ami nem rossz. Na de akkor kezdjük el sorosan összekötni őket. Ugye ide jön majd el, őt majd a végén rakom rá, és itt jövünk az első pozitívval, ezt ráteszem őre. Mint láthatjátok, itt a 8-as csavarhoz jó ez a szemessarú. Hát ismerősen panaszkodott, hogy ő rendelt egy dobozt, csak 48 voltosat, hát 6-os csavarhoz való volt itt ez a fej, plusz az összekötőnek a lyukka is, hát 6-oshoz való volt. Szóval eléggé kellemetlen dolog ez, hogyha nem az a méret, mert hát igen, furkálhatod. Azért egy ilyet nem könnyű furkálni, főleg úgy, hogy már van rajta ugye egy lyuk, megtekeri a fúrót, hogyha nem állványos fúród van. Ugye így nézünk ki, ő még jön ide. Így. És ide jön még egy utolsó összekötő. Így. Épp, hogy érintőlegesen ráteszem ezeket. Igen, hát itt hát probléma nélkül megtekerem itt ezt. De mint mutattam már előző videóban, ugye ezek a vezetékek hát eléggé jók. És valószínű megvan a keresztmetszete, itt mint láthatjátok a negatívon, itt a pozitívnak is valószínű megvan. Az a keresztmetszet, ami kell, hogy ne melegedjen a vezeték, és ez 200 fokig hőálló, a szilikon rajta azt írja. Így. Még van egy művelet, itt a negatívot kell rákötni. Ugye mindig hogy van? Így, ő jön majd ide erre a sarúra, ő meg majd ide. Csattan vagy nem csattan? Hopp, nem csattant, gyerekek. Azt hittem lesz tűzi játék. Jó, most érintőlegesen rajta vannak. Ezt kitekerem. Ide jön rá a másik oldala a negatívnak. Hát én azt mondom, meg vagyok velük elégedve, egész jó kis doboz. Itt figyeljetek, nehogy zárlatba menjen minden. Nem is 13-as kell hozzá, hanem 12-es. Igen, hát elnéztem, nem baj, 13-asra is meg bírom húzni. Nem kell nagyon húzni,
mert mondjuk nem tudom, hogy ez olyan, mint az MB31, de az MB31-et belebírod szaggatni eléggé szépen, hogyha nagyon meghúzod, érintőlegesen épp, hogy érezni azt, hogy meddig kell húzni. Igazság a hideg-meleg hatására így is úgy is tágul, szóval ha a hidegben meghúzod úgy, akkor ez használat közben ugye tágul a fém, és nem kell nagyon húzni. Hát itten kicsit érdekes, jó? Így, né? Itt akkor lehúzattattuk mindent, akkor dugjuk rá itt a csatlakozót. Na nem füstölt. Hoppá. Na fölállítom, és akkor megnézzük. Most rá cuppant a tartónak a... Na, hát elben most bekapcsol. Hoppá, hoppá. Nagyon komoly. És ír mindent. Na, egy kis szünet, mert a gyerekek fölébredtek. Na, akkor ha mindent jól raktunk össze, akkor ki kell jönni a feszültségnek. Itt, és mint láthatjátok, 13,04 volt. Én ezeket a cellákat nem töltöttem. Majd most kerül töltésre. Ugye? Na, de tegyük vissza a tetejét, csavarjuk meg érintőlegesen, és akkor utána bekapcsoljuk a BMS-t, és megnézzük applikációban, hogy mit mutat. Akkor nézzük meg a BMS beállításait. Nagyon nem fogom mabrálni, de egy-két dolgot át kell állítani, hogy működjön. Ugye itt látjátok a többi akkupakkomat, az ívet, a kettle-t, és akkor itt van ez az 5091, stb. Hosszú sorszám, ami a MB56-os Digibox. Na szóval, akkor ugye itt kiírta nekem a click to weave alarm, itt cell count is not equal to setting. Itt az azt jelenti, hogy ugye a BMS 8 cellát is tud kezelni, valószínűleg 8-ra van állítva, és kéri, hogy a jelszót változtasd meg. Na akkor nézzük is, hogy mit is kell. Ugye itt a jelszó, az mindig 1, 2, 3, 4, 5, 6, hogyha új a BMS-ed, vagy ne talántán reseteled magát a BMS-t, mert azt is tudod resetelni, hogyha van egy használt BMS-ed, nem tudod a jelszót, akkor tudod resetelni. Na de itt látszik is, hogy az első sorban, hát 8 cellára van írva, hát nekünk csak 4 van. Átrakom 4-re. Ugye a kapacitásunk, hát az 628 amperóra a hivatalos, valószínűleg ez jóval több. Én átállítom 628-ra, hát majd a tesztelés a következő videóban lesz, hogy mennyi is van benne. Hát AC oldalon, DC oldalon megpróbálom mérni, de nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni. Mert ugye vacakol a DC mérőm. Itt vannak különböző beállítások, hát én hagyom over 3,65. Hát igen, itt ez eléggé magason vannak, de hagyom így. Akkor más beállítást nagyon nem kell. Hát a discharge -30 nem állítom át, mert nekem úgyis a műhelyben lesz, vagy bent a kazánházban. Hát a töltés az -10. Igen, alapbeállításnak eléggé érdekes dolgok vannak beállítva. Itt, mint láthatjátok, van egy ilyen, hogy TMP Stop Heating, TMP Start Heating. Na most itt a boxot kezdi el ugye melegíteni, hogyha benne van ez a párna, hogy ne
tud mínuszba tölteni. Hát itt akkor be lehet állítani azt, hogy a stop heating 0, hát én inkább ilyen 2 fokra raknám, és akkor a startra meg mondjuk azt, hogy 0 foknál fűtsön. Na de, más beállítást nagyon nem kell itt nekünk állítani, szerintem ezen a részen. Na de modify password, hát én megváltoztatom ugye a passwordot, hogy ne írja nekem itt ezt a hiba üzenetet, hogy változtassam meg. Na hát itt nem fogadta el ezt, hogy ugyanazt a jelszót beírtam, akkor viszont megadom neki. Mondjuk a 20, 26, 01, 20, 26, 01. Oké. Na, a BMS beállításai ugye megvannak, hát itt azt satszolja, 412 amperóra van benne. 66%, hát valószínűleg 50%-on van. Itt egyből mondhatni a vezetékreziszt, a vezeték ellenállás helyreállt, az előbb 0 volt. Hát igen, így néz ki. Na, de mint láthatjátok, így néz ki teljesen a kijelző, megmutatom. Hát írja, hogy 66%, mint az előbb láthattátok, 16 fokos belülről a cella, és 3,255 volton vannak a cellafeszültségek. Itt 13 voltot ír, hát nekem 13,04-et mér a mérőm, és 0 amper a kivételünk. Hát most nem tudom, hogy töltésnél, merítésnél oda tesz egy plusz jelet, vagy egy mínuszt, majd kiderül. De mint látjátok, ott van a Yikong felirat is. Hát így néz ki. Nem rossz, nekem tetszik. Ha érdekel ilyen, akkor nézd be az oldalra. Arra ügyelj majd a kiválasztásnál, hogy kiválasztod, hogy 1248 volt, hogy a BMS-t külön kell hozzáadni. Hát a BMS nélkül valami $250, BMS-sel talán 320, nem akarok hülyeséget mondani, nézzétek meg a HKD Battery oldalát. Ugye 24 voltos pakot ebben úgy tudsz csinálni, hogyha sorba kötsz 2 ilyet, és akkor úgy kijön a 24 volt, és bebírod rakni egy olyan inverter alá, hogy üzemeljen. Így is nagyon jó, hát szerintem egymás tetejére lehet rakni őket. Ugye oda raksz valami szivacs-szerű ragasztót, és akkor nagyon szépen el van egymáson, és tud működni 24 volton is. Hát ha 48 voltos rendszered van, akkor természetes, hogy a 48 voltos boxot vedd meg. Nekem nagyon tetszik tényleg, csak nem tudom, hogy mihez tudom majd használni állandóan. Hát kéne még egy ilyen pak. Na, de köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, feliratkoztál a csatornára, lájkolod a videókat és kommentálsz. Sziasztok!